Mi is az a szabadság? Mit jelent nekünk a szabadság? Mit jelent ez a szó manapság a mi világunkba? Talán azt, hogy szabadon választhatunk 7 féle tartóstej, 10 féle mosópor, számtalan okostelefon, vagy éppen 120 tévécsatorna közül? Esetleg, hogy szabadon elmehetünk ebből az országból, ha nem tetszik itt az élet, külföldre, bárhova, ahol olcsóban vehetünk meg bármit, és drágában adhatjuk el saját magunkat. Hogy bárkit akár név nélkül sértegethetünk az interneten? Valóban ez volna a szabadság, amiért annyit küzdöttek elődeink? Mert a legtöbben, valljuk meg, erre használják. Mondhatni, szabadosságot csináltunk a szabadságból. És akkor feltehetjük magunknak a kérdést, érdemes volt-e ezért az embereknek életét áldozni? Hányan gondoltunk végig mostanában, mikor a szemünk előtt éppen soha ki nem békülő kultúrák átjáró házává válik Európa, hogy micsoda felelősséggel jár élni, és nem visszaélni ezzel a szabadsággal, ami annyi életet követelt. Amit nemzedékek kínkes erves áldozata árán örökül kaptunk. Eszünkbe jut, hogy a szabadság kötelesség is. Kötelesség a családunk, szűkebb és tágabb környezetünk, no meg a hazánk felé, hogy munkálkodhasson kiki képességeihez mérten, mindezek boldogságáért, nyugodt szívvel örökül hagyva unokáinknak. Úgy vélem, mindezeket végig gondolva emlékezhetünk meg igazán a forradalom és szabadságharc hőseiről. Az ünnepünk akkor lesz igaz, ha átérezzük ezt a felelősséget, adósságot, és mindennapi életünkkel igyekszünk ezt leróni. Ne legyen hiába való akkori áldozatok.
határ, s te újra itt vagy, jó gólyamadár. Az ócska fészket megigazgatod, hogy ott kiköltest pejhes magzatod. Csak vissza, vissza, meg ne csaljanak, csalárd napsugár és síró patak. Csak vissza, vissza, nincs itt kikelet, az élet fagyva van, s megdermedett. Ne járj a mezőn, temető van ott. Ne menj a tóra, vértől áradott. Toronytetőkön nézvén nyug helyet, tüzes üszökbe léphetsz, úgy lehet. Csak vissza, vissza, dél szigetje vár, te boldogabb vagy, mint mi, jó madár. Neked két hazát adott végzeted, nekünk csak egy volt, az is elveszett. Repülj, repülj, és délen valahol, a bujdosókkal, ha találkozol, mondd meg nekik, hogy pusztulunk, veszünk, mint oldott kéve, széthull nemzetünk. Sokra sír, sokra vakbörtön borul, kik élünk, járunk, búsan, szótlanul. Van, aki felkél, és sírván megyen újhont keresni túl a tengeren. Beszéld el, ah, hogy gyalázat reánk, nem elég, hogy mint tölt kivágatánk. A kidőlt fában örlő szulakik, a honfi honfira vádaskodik, testvér testvért apát fiú elad. Mégis, ne szóljon erről ajakad. Nehogy ki távol, síre nemzeten, megutálni is kénytelen legyen.